reklámfilmet fogunk forgatni, a megrendelő a Hell Energy. Eltökéltük a kreatív koncepció megalkotása közben, hogy nem fogunk használni egyáltalán semmilyen CGI-t, vagyis számítógéppel generált bármilyen képi elemet, ezért nagyon furcsa eszközökhöz fogunk folyamodni annak érdekében, hogy ugyanazt a látványvilágot, amit manapság a számítógéppel oldanak meg és rajzolnak meg, azt meg tudjuk valósítani a forgatás során. Van egy ilyenünk, van egy kis desztillált vízünk, egy szervomotorunk, rajta egy preparált helles dobozzal, egy 20 tonnát nyomó emelővel és egy kerettel, néhány törött plexivel, egy átalakított ipari robottal és az OMG Visuals saját fejlesztésű motion control rendszerével, ami mindezt össze fogja fogni. A forgatás első etapjában kivonultunk egy ennél jóval nagyobb csarnokba, hogy drótkötelekre fellógathassuk Dórit, hogy egy saját gyártású, fejjel lefelé fordított kránnal foroghassunk körülötte. A nap második felében pedig átjöttünk ide az OMG Visuals műtermébe, ahol további felvételeket készítettünk a robottal, és egyéb szuperközeliket is gyártottunk. Ezután jött a forgatás nehezebb része, elkezdtük legyártani a trükkfelvételeket. Rögtön azzal kezdtünk, hogy fogtunk egy jégbe fagyott helles flakont, és ezt forgattuk. A jég legyártása nem volt egyszerű feladat, körülbelül 3 hétig kísérleteztünk azzal, hogy minél tökéletesebb formájú és tisztaságú jeget kapjunk. Nem volt mindegy az, hogy milyen gyorsan fagyasztjuk meg a jeget, hogy milyen vizet használunk. A minél tökéletesebb forma elérésének érdekében ilyen plexi sablonokat gyártottunk le. Ugyan nem mindig jártunk sikerrel a fagyasztás során, hiába nem volt lezárva a teteje. Amíg a jégkocka
megtesz egy fordulatot, tehát megtesz mondjuk egy ilyen mozdulatot, addig az egész jégkockának le kell olvadnia. Körülbelül 3,5 óra, mire egy nagyszerű gyrosz sütő segítségével leolvad az összes jég a doboz körül, meg tudjuk adni a pontos kezdőpozíciót és végpozíciót, és meg tudjuk adni azt, hogy ezt a forgást 3 óra hossz alatt tegye meg. Most biztonsági okok miatt inkább úgy számoltunk vele, hogy lehet, hogy egy kicsit hamarabb fog leolvadni, vagy lehet, hogy egy kicsit később, ezért körülbelül 3-4-szer fog végigforogni maga a palack, csak azért, hogy biztosan meglegyen egy körünk, mielőtt teljesen elolvadna a jég. És minden egyes körbefordulásnál hallható egy halk kis csippanás. Ezt a kamera rögzíti ezt a hangot, és ezzel a csippanással tudjuk összeszinkronizálni a különböző elfordulásokat, majd a 3 elfordulásból csinálunk egyet. Ezek lesznek egymásra kompozitálva vágva. Hátul van egy lámpánk, annak a mozgását is tudjuk vezérelni. Ez arra lesz jó, hogy körülbelül, amikor már félig leolvad, akkor keresztül fut így egy lágy fény a jégen. Hogyha egyszer pásztázna végig a felvétel során, akkor, hogyha egymásra kompozitáljuk a forgásokat, akkor nem marad meg a pásztázófényünk, mert már a következő forgást kezdjük el látni, ezért a pásztázófényt minden egyes fordulat elején újra kell indítani. Ugyanabban a pillanatban, amikor megteszi az első fordulatot, a lámpa visszaáll nullpontra, és újra végig pásztázza az olvadó palackot. Van még egy negyedik finomságunk, egy kis motor, ami pedig egy flaget tart az objektív elé, ami ugyanígy leprogramozva mondjuk 1-2 óra hossza alatt csinál egy nagyszerű beverést a képre. Az egész rendszer az OMG saját fejlesztése, és ez a szoftverünk, ez az egész rendszernek a backendje, vagyis az a szoftver, ami a háttérbe fut, viszont magát a programozást azt a Cinema 4D-ből tudjuk elvégezni. Ehhez fejlesztettünk egy saját plugint, amin keresztül tudjuk vezérelni a szervomotorokat, a robotot, és minden egyéb fényt tudunk dimmelni, hangot tudunk kiadni, szelepeket tudunk kibekapcsolni. Most nem használjuk a robotot, mert egy fix képet szeretnénk készíteni mozgás nélkül, de ugyanezzel a motion control rendszerrel be tudom állítani gyakorlatilag a kamerának az élességét, ugyanúgy tudnék neki adni egy átélezést, ami mondjuk 3 óra alatt fut le, de inkább fix képet szeretnénk. És most lesz most pedig az fog következni, hogy összerompantjuk ezt a jeget, ami itt van. Itt van ez az olajágyú. Ezt 20 tonnát tud körülbelül nyomni, tehát azért egy kicsit túlszámoltuk ezt a dolgot. Ha ezt a kart lenyomjuk, akkor elvileg elrecsen. Ha meg nem, akkor pedig a következő nyomásra. A robottal szeretnénk csinálni egy minimális mozgást, ahhoz, hogy szuper lassításban legyen egy kis mozgásunk a képen. A karmozdulatot, a törést és a robot indítást pedig ezzel a szenzorral fogjuk triggerelni. Amikor elkezdi lenyomni Adrián a kart, akkor ez a szenzor ezt érzékeli és indítja szinkronban a robotot, az élességállítást és a fényvezérlést is, amit a motion control rendszerünk játszik ki. Az
utolsó etapban pedig további effektusokat forgattunk le, ugyanis a jég leolvadása a készrevágott anyagban nagyon gyors, és mivel a valóságban nagyon lassan forgott, ezért tulajdonképpen semmi nem történik körülötte. Ezt szerettük volna azzal kicsit megbolondítani, hogy a jég leolvadása közben a lendülettől vízcseppek repükednek szét gyakorlatilag a jégből, ahogy olvad le. Indítsa be! Maradj még! Még jó, hogy fölépítettél, hogy erődöd, aztán beállsz mellé. A végeredmény kb. 3 hetes forgatás és előkészület után 32 óra nyersanyag és egy 30 másodperces reklámfilm.